Sziasztok, srácok, én Máté vagyok. Sziasztok, én Kevin vagyok. És ebben a mai videóban, ahogy ígértük, igaz, hogy már mocsok régen, de itt vagyunk a Five Nights at Freddy's, még mindig nem tudom kiejteni első részével. Az első epizóddal, mert az előbb a másikkal játszott a Kevin, és most ezzel fogunk. Kevin, mert én nem akarok beszarni, őt meg akarom szivatni, szóval tessék. Kérem szépen, kezdj el a játékot. Help Wanted. Night 1. Nézzük meg. Ezzel még nem játszottunk, csak egyszer, de azt nem játszottuk végig. Csak megnéztük. Ja, és hogyha hallottok ilyen kukucs meg stb. Hangokat, az azért van, mert itt van a Kevinnek az anyukája, meg ugye a Kevinnek a kisuga, és hát ővel most játszanak. Mi van? Kevin éppen tanulja meg a játékot. Hogy mi? Kevin éppen azt próbálja, hogy hogyan kell megfordulni. Hát képzeld el, a nyakadat meg elfordítod. Na jó. Végignézem ezeket. Ugye nincs... Mi? De, van másik kamerán is ilyen fos. De jó. Kicsit elszoktunk ettől, szóval, hogyha baromságokat mondunk, akkor Ez még mi a tököm? hogyha ez megjelenik, akkor át kell váltani, gondolom, másik kamerára. Hogyha egy kicsit szótlanunk vagyunk, azzal ne foglalkozzatok. Jaj. Most éppen, srácok, nagyon félek. Egyesen is almosok vannak. Hát itt még nem látok, hogy elmentek volna. Hát, mi éppen, hát úgy jött a Kevin, hogy konkrétan mi sütögetést terveztünk, és arról is terveztem volna videót csinálni, csak hát az időjárás keresztbe húzta a dolgokat, de hogyha már mi péntekre, vagy valamelyik napra tervezünk, akkor majd megvalósítjuk a tervet, és addigra remélem, hogy sikerülni fog majd beizzítani az új mikrofonomat, mert hát konkrétan nem működik. Tehát, hogy... Csak a 3-astól félek, aki azon van, az a Maci, mert az csak alulról szokott jönni. És amikor elnézek oda, és oda akarok nézni, akkor hát így nem lehet, úgyhogy vissza kell így nézni. És aki még nem tette meg, kövessen be az én csatornámon is, Matyék Máté. Gyűjjünk össze ott is, mert hát ott még azért édes kevesen vagyunk. De itt már azért kezdünk gyűlni ezen a csatornán. Csak az a baj, hogy ide nem tudunk annyiszor videót feltölteni, mert ugye a Kevin azért nem tud egyedül, mert ugye náluk meg ott van a kislány, és nem akarja, hogy belehallatszódjon a mindenféle... Mi már alig? Kevinnek nehezére esik, a karakterünknek nehezére esik az, hogy elfordítsa a nyakát. Meg kell jegyezni, hol van? Bajfaszkodjál. És mondjuk ezek bajok. Hát... Na szóval... Csak akkor ez, hogy itt van, és lefejezem, akkor mi van? Jaj, én már most fosok, geci. Meddig kell kibírni? 6-ig? Azt hiszem, most 2 óra van. De jó. Minden ilyen játékban, körülbelül minden ilyen játékban 6-ig kell kibírni, szóval... Félek, még van ugye a több. Ja. De ez meg alulról jön. Ezek meg nem onnan. Hát... De változó. Ja. Mert azt hiszem valahol itt van a vent, ahol ki tudnak jönni, csak akkor olyan sétálom. A következő körben én is megpróbálom. Most így először, mert hát én még nem játszottam ezzel a játékkal. Csak a Kevinnek mutattam. Eltűnt 2. Ide jött nyaralni hozzám azon a nyáron. Eltűnt 3, így instant. Ja, és most elmondanám azoknak, akik, hát ugye még itt nem nyilatkoztunk erről semmit, hogy... De miért van itt? Ott volt?
Nézd meg. Ja, jó van, hát akkor csukd be meg. De mi van, hogyha most még alulról fel fog jönni? Jó kérdés. Szóval a beígért... Szerintem most tartsd lezár egy ilyen... Nem, óráig, nem és lehet akkor majd- folyton. Csak milyen egy alulról kijön. Szóval a beígért egyhetes, ugye, hogy egy hétig fogunk videózni, hát az nem sikerült, mert közbe jött valami. Istenem, most meg a macska. Közbe jött valami. Kevinnek el kellett mennie, mert rosszul lett, azóta se tudjuk, hogy mitől. És ezért nem tudtuk megcsinálni. Nincsen semmi, Kevin, ne fossál a basszus. baj. Félek kinyitani és lámpázni. Ja. Ott van még? Szóval, bocsánat, kérünk mindenkitől, ez most így sikerül, de most lesznek tartalmak, több videót is fel fogunk tenni, hogy a Kevin majd tudja felrakosgatni. Szóval most megoldjuk egy időre a De videót. amúgy szerint pont az utolsó percben fog alulról kijönni, és mindjárt videóna. Az lenne a legjobb. Hát figyelj, még 2 órát talán csak kihúzol. Magától felnyitotta az ajtót. Figyelj, fogta, azt így alulról megfogta, az főtóta, hogy bábbe. Csak azt nem animálták meg, hogy egy ilyen bemutatós kézzel ott álljon az ajtóba. Aztán utána kapja egy jumpscare. Jó, most az üres. Ja. Figyelj! Egy órát ki kell bírni, szerintem nem lesz Figyelj, baj. zárva tartozhatott, akkor nem lehet bejött, ha valaki nem szúr hátba. De Itt a takaróm, hogy mint a múltkor. Hogyha beszarok, akkor magamra tudjam húzni. de az még hogy hagyjam, mert a moci még mindig ott van. Ezt remélem, hogy nem fogok magam alá szart. Az, mi ott volt egy halálfejes anime. Mi? Ott volt ilyen, mi az, ilyen emoji halálfejes De emoji. videóba visszanézzük. Azt a kur... Meghaltál. Mi van? Ez Istent halál, Kevin uram. Hund befosti. De attól fogunk befosni, hogy lejár az idő, tudod, ezt akkor, hogy megjelenik ott a kép. Milyen kép? Hát a 6 óra. Ja, Tudod, igen. és attól fogunk befosni, hogy meg átvált a kép. Így nem fog befosni. Lehet akarja azt mondani. Na, night completed. 6 óra. Jó. Kén. Akkor tessék. Szarni magamat, atya úr. Oké. Én nézem. De én is az első éjszakát csinálom meg. 1978. május 25. Igen. Mi volt az árnyék play? Megy a felvétel. Nem tudom, ez mi a franc. Ott van valami. Ez itt mi? Ez Nem, Kevin, ez egy felvétel. Ez mi? Ott van valami. Az árnyék, mögöttünk van valami. De ez micsoda most? Nem tudom. Felveszem egy picit a hangerőt. A fa. És azt hitték, hogy ettől meg fogok ijedni. Csak meglepődtem, hogy mi a francot keres ott a Jani. Nekem. Ez full úgy nézek ki, mint a Nevgén Jani. vagy Kentinuket. Amúgy most nézem, hogy ott van a... Meg a ott izé. egy valami más. Ja, igen. Nem, az egy ventilátor, basszus kulcs. Ja, meg ott a maci. New legyen, mert én is mondom, az első éjszakától csinálom. Amúgy csak annyit kell csinálni, inkább, hogy lenyomva zárod az Hát ajtót. körülbelül. Mert alulról semmi nem fog jönni. Hát az úgy unalmas lenne. És akkor mi a francnak csinálnám? Az úgy unalmas lenne. Majdnem a én baj. is végig lenyomva tartottam az ajtót, amikor az első megjelent ott. Igen, press here, én nem leszek balfasz. Jó, a mútolom, leszarom, hogy mit pofázik. Fogom azt így. Közben addig így pofázzunk. Közben addig így mesélek, hogy mi pont azon a napon, amikor a Kevin elment, akkor egy ilyen nyereményjátékot akartunk, hogy kiteszünk egy sorcot, hogy itt leszünk egy ilyen 1-2 órá, egy ilyen 1 és 3-4 óráig, és akkor adtunk volna valami ajándékot, de az hát az pont az amiatt nem valósulhatott meg, mert ugye a Kevin elment. Ó, basszus kulcs! Nyílik az ajtó.
És akkor most legyártunk sok videót, hogy ne legyen videóhiány, és akkor a Kevinnek csak az lesz a dolga, hogy napi szinten töltögeti fel igazából. És csak így tudjuk megoldani, szóval azért előre is bocsánat. Bár szerintem semmi nem fog változni azért, mert így töltük fel a videókat. Ja. Tehát, hogy... És szerintem én nem is ezt fogom az egyet megvágni CapCut-ba. Többit megvágom Mobizébe, mert arra csak az intrókat kell rávágogatni. Ja. Meg az intrót, szóval ezt meg lehet csinálni. Mobizébe is, vagy ebbe az abban, amit most használunk, mert a Mobize az a Kevinnél valahogy így fogjuk, meg akarjuk nyitni az appot, és konkrétan így lefagy a telefon. Vagy nem is, azt nem eltűnik az a kis ikon. Hát nem is, hanem konkrétan lefagy a telefon, és ha megnyomod ugye a visszalépés gombot, akkor jön helyre. Tehát, hogy ahol vagy, abban a szent pillanatban ott lefagy, ha megnyomod a visszagombot, akkor meg igazából akkor jön ki. Tehát, hogy Kevinnél nem tudunk Mobizével, hanem csak ezzel. Ami most jövök rá, hogy ezen a csatornán időkorlát van, szóval sietni kéne. Ha nem fér bele, akkor meg igazából úgyis túléltem volna az éjszakát, szerintem, mert Vagy... hát figyeljetek, srácok, megállítom a felvételt, aztán ha van valami, akkor majd jelentkezünk. Hát igazából azóta nem történt semmi. Hát tehát, ja. hogy már itt ülünk, hát már 4 óránál tartunk, már 3 órával ezelőtt konkrét. Basztak, ott áll az egyik pont! És nem tudom leállítani a felvételt, szóval remélem, hogy el fog menni. Szerintem ezt a 2 órát már felveszem, mert most kezd érdekesre lenni. Hát igen. Arról... Most biztos, hogy mit ki az ajtót, meg kinyitom, azt mondja, elszedjál! Mint ilyen. Fogja, azt leszúr engem. Hát nem a macska az így fogja, és akkor... Oh! De én megijedtem ettől is, hogy a Kevin ijesztett meg, nem, hogy még a macskától. A malac az meg így, az inkább alulról szokott jönni, és akkor így Hát igen. felnéz, és akkor... De mind a kétszer a malactól haltunk meg az egybe. Igen. Vagy ez az egy, a 2-be. Közben itt a szélcsend ment. Nem, egyszer volt a macskától haltam meg. Tényleg? Egyszer Ja, tényleg, egyszer a macskától haltál meg. Arra emlékszem. Tényleg. Közben én itt zenét próbálok nézni, amíg ezek a jó madarak itt nem jönnek. Már 5 óra. Mindjárt. Mindjárt. Várjál. Ez már 5 óra. Tudom, mindjárt. I just got the Grimace shake. Ooh, that sounds delicious. Do you want the Grimace shake? Yes, it's so nutritious. Be a big mistake. Why would you ever think that? They say it could put your life in danger. Once you drink it, you can't Go back. Happy birthday, Grimace, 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 Grimace. Grimace, Grimace, Grimace. Lőtt voltak. Mert itt voltak közvetlen az ajtó előtt, már én láttam. Tényleg? you're the friend that I wish I could multiply. Én láttam. Én nem Itt láttam. voltak közvetlen az ajtó előtt. So happy that I could just die. The type to Már nyújtak volna be, az gyorsan odaszálltak. Kivétel. Ez az! Na, és ez a videó ennyi lett volna. Tudjuk, hogy nem volt annyira izgalmas, mint az előző videóm. De reméljük, hogy tetszett nektek, és hát köszönjük szépen, hogy megnéztétek, és hasonló tartalmakra iratkozzatok fel, hogy nem maradjatok le egy videónkról sem. Sziasztok! Sziasztok!